Na, good morning everybody. Ebben a mai Good live-ban morning. kérem szépen játékot fogunk fejleszteni. Én mivel még egy picit, nem picit, rossz vagyok, ezért videóról fogok pár dolgot nézni. Nálam pedig igazából láthatjátok, hogy én miket csinálok. Ott felül ilyen kis valászkámban. Én csinálom a játék nagy részét, ő most a menüt fogja összedobni nekünk. A játék menüjét, a scripttel együtt. Én meg csinálom a többi dolgot igazából. Meg kell megnémítani. Mi úgy fontos. Itt összedobtam pár dolgot. Na, Szóval erről lesz majd szó. szépen elvez. Így, és akkor várjunk. És kacok nálatok is változik a kam. Várjál. Lehet, hogy nem változik meg náluk. Megnézem. Na, skacok változik nálatok? Nem, náluk nem... Hoppá, nem a Nem. nem eltüntetni. Nincs állás. Valapszkem nem működik? No, valeszkem a Godot. Nem, mert a Valapszkem az azért nem működik, mert meg kell lennie nyitva a Discordodnak, hogy update-olja. A Godot nem Tessék? működik, nem a valeszkem. A valeszkem az... Tudom, az enyém nem mozog, ugye? De mozog. Az enyém nem Akkor a működik. tiéd nem működik? Az igen. Várjál, még egyszer. Hatnak felvétele. Jaj, hoppá. Nem működik a kam. Nem, az igen. Konkrétan nem működik. Stable ményei Godot Engine. Na várjál. Nézd meg a live-ot. Nem, még most sem működik. Na Na. várjatok. Ez így. Ja, hogy hülye vagyok. Nem működik. Na várjál. Miért nem működik? Hát. Hallott, nem működik a Godotnak a kamja. Rosszat osztottál meg, ugye? Ja, mert az másik, újra meg kell osztanod a játékon belül itt. Nekem is ez volt. Várj egy percet. Addig maradjon ott. Na, működik. Végre. Na. Hozd vissza a képet. Működik. Már is. Mindjárt.
mindjárt skaccerok és skaccerének látjátok a Márknak is a képét. Basszus. Nagyon jól kezdődik. Már is. Addig én csinálom. Kes. Nem lehet külön lenémítani a Google-t live-ban? Mit? A Google-t. Nem tudom. Az nagyon jó. Gyerekek. Megszkolint. And let's call it main. Nagy gyerekek. Make sure to Látjátok, itt select haladok user interface ezzel a root dologgal. type. Egyébként. Now we have a clear slate. Let's start with adding a button. Mindjárt megosztom a rendes Godot-os képernyőt. Szóval, hogy ennyi van. Itt majd át lehet menni másik dimenzióba. Meg ja, Make sure to Jó. lesz majd a tábla cucc, de egyelőre ott még nem tartok. Vagyom a dolgokat, hogy select kiírja. Most be is rakom nektek ezt a képernyőt. user interface root type. Now we have a clear slate. Let's start with adding a button. Click this plus button to create new child. Várjál, nem mindegy, ilyen Note, butikra. today we'll be interested only in the green colored control nodes. To add a button, click on base button and then select this button. Okay, it's quite small. I can resize it like that. Miért úgy csinálja? Na. That, as a reminder, you might see that these are the borders of our scene. I've increased the contrast for just a second to make them more visible. Now I would like to have this button in the center. I can try to move it manually like that, but it's better to use Anchor presets. Click this green circle at the top and select Circle. in the middle, and whenever I think it's start theme is quite small, I will time for some style. Magyarul legyen beírva, vagy angolul? Nem tudom. Nem tudom, hogy írjuk be. Legyen magyar. Várjál. Oké. Felépítem a mappot, jó? Felépítem a mappot. Csak mert ez így semmi. Picit elhanyagoltuk. Na. Akkor tile mappezzünk. Picit. Bekészlet. Nyami. Na várj, Nézzünk egy olyat. hol van az, hogy hol? Hello, the game parrot. Szia Gumzi. Igen, nagyon Link. Sigma game making momentek vannak itt a live-ban. Csövi áron. Azt mondja a game parrot, hogy rakjuk bele a játékba. Jó, majd berakunk egy papagájt a játékba. Az jó lesz. Ja, aminek az lesz a neve, hogy Theme The Game Parrot, az lesz a neve majd, jó? Let's maybe Berakjuk secretként. start
with the font size because Na várjunk. Addig is én viszont próbálok paintelni, hogyha működne ez a szar, vagyis hogy ez a jó dolog. Na, gyerünk ma! Na várjunk. Oh man! Oh man! Bezzeg most működik. Na. Akkor... Rakjunk egy hidat, vagy én nem tudom. Lehessen erre menni, az biztos. Ez egy ilyen adventure game lesz, ahol igazából a lényeg az lesz, hogy a világban és a másik dimenziókban kell járkálni, de lesz egy ilyen úgymond otthonod az egészben. Most épp azt alakítom ki. Ez egy ilyen szigetféleség lesz. it's quite small. I will make it Kérdezi a The bigger. Gamepad 5, hogy design csinálja a játékhoz, de egyébként szerintem meg leszünk designból, szóval Igen, most egyelőre. vannak ötleteink. Mi a szarja? Egyelőre ez még csak egy ilyen pre-alpha sem az egészben, szóval Előbb eltűnt a kép egy pillanatra, de nem tudom, hogy mi. nem is tudjuk még, hogy úgy. Okay, like that. Then let's Egyáltalán lesz-e modify the valami ebből az background. egészből Go to már. Styles. Here we have a few different styles, but for now Ki let's tudja, keep majd it megtudjuk. normal. Click on this empty text and go with new style box flat. First of all, I like to modify its background, so let's change the color to white. Nem így. Milyen színű legyen a background color? Egyébként nem tudom. Tényleg nem tudom, hogy milyen legyen. Én viszont akkor itt gyorsan megcsolom a dolgokat. Itt. Na várjunk. Így, tökéletes. To modify Csinálok its hitboxot, background, mert nincsen neki. so let's modify the background. Go to styles. Nem neki. Here we have a few different styles. Neki but szeretnék for egy now we'll hitboxot, stick na. with normal. Click on this empty text and go with new style box flat. First of all, I like to Egy. modify its background, so let's Ennek nem így kéne működnie. Jó. Várjunk, ezt hogyan lehet leokézni? Nem tudom. Neki egy hitboxot. change the color to Neki white. is. Then I'd like to add some rounded corners. I will maybe zoom in so Így. Akkor kipróbálom, you'll see what's hogy going on. működik-e. Igen, működik. Mindjárt osztok róla egy képernyőt, csak hogy lássátok, hogy miről van szó, már tudom, szeretitek látni. Szóval átrakom. Tudom, rossz a minősége. Ez a my bad, majd kövistreamben jobb lesz. Nem rossz a minőség. Hát, figyelj, nem tudom. Még át sem cserélődött egyébként a dolog, de átcserélődött végre. Szóval végre látjátok a dolgokat. Híd. Itt a kis sziget. A játékba bele van építve a meghalás. Szóval meghalsz, hogyha lássál. Fogunk majd bordert rakni szerintem a dologba. Itt, hogy meg fog jelenni egy ilyen, hogy át akarsz menni a Netherbe, és akkor megnyomod, akkor átvisz. Direkt lyukacsosak a textúrák, mert ilyen menőn néz ki szerintem, de lehet, hogy csak az én véleményem. Plusz van zenéje a játéknak, csak ti azt nem halljátok. Tényleg kéne valami zenét rakni amúgy a háttérbe, Oliver. Ja, tényleg. Nem tudom melyik a... Már eléggé furcsa így. Szóval, hogy zenét nem halljátok, viszont Várjál, szerintem tök menő. Küldj át egy zenét. Nem tudom melyik. Hát, És melyik nem most. És ezzel nem is legyen. berakhatjuk a dem zenét ennek az egésznek. Rak be a izéjét, tudod melyik zenét,
Ami ez alatt is megy egyébként. Direktos legalább. Az biztos, hogy nem. Mindegy, Márta izé. Ez az. Hangos volt. Na, akkor let's go. Én ide még itt megcsinálom alul a csempekészítét a dolgot. Az, hogy mindent egyesével kell ugye mindjárt mondom, egyesével kell mindent lehitboxolni, mindent, szóval nekünk picit nehéz lesz, de megoldjuk. Én most megcsinálom az alap dolgoknak mondjuk, ugye a hitboxát, hogy működjön. Egy. Azt kijelzünk valamit. Gyorsan Ctrl-S. Mindjárt visszakapjátok a képet. Csak hát egy picit... ja. Addig is nézzétek a képét. Ezt addig kinagyítom. Hát figyelj, Áron, nem olyan egyszerű játékot fejleszteni, de szerintem simán meg tudlak tanítani. Vagy hát Godot-ban kell kezdeni, mert az a jó. A kezdőknek. Én tudnák Unity-ban is, meg Unreal-ben is, de basszus, azt kinek a gépe bír nálam úgy? Az kérdéses. Ezt legalább belebírja mindenkinek egy gépe. Amint kész leszünk, ki fogunk adni. Kicsit hangos a zene elvileg. Hangos? Ja, jó, akkor leveszem. De most már le is állt. Hát loopoltatni kell a zenét. Hát hogy? Várj, Hát hogy? Hát... Azt nézem, hogy... Most jó a zene? Megnézem én is. Elvileg most hallanak téged, igen jó a zene. Fú, akkor megcsinálom a dolgokat még itt. Na várjunk, melyik volt? Ugye? Melyik volt ez a zene? Megvan. Eddig. Megpróbálom leprogramozni, hogy átdobjon egy másik színre, amint ugye Várjál. Hogyan kell ezt bemész. megmutatni? Ja. Azt hiszem nekünk úgy kell megcsinálni, hogy átdobjon egy másikra, ami a Nether lesz. Hú, Nether textúrákat elfelejtettél csinálni, Ali. Azt kéne megcsinálnod. Meg mondjuk a menüt is, de Nether textúrák. Először a menü. Csak egy 2D jelenetet. És innen Okay. And finally, mindent át kell mondjuk ide hoznom, szóval inkább ott csinálom. Ha? Eltűnt az, hogy styles. Eltűnt. Ehek. Vagy csak én vagyok, majd nem tudom. Én nem látok itt semmit. Én hozzáadok egy no 2D-t, és akkor megcsom a kövi színt. Kezdtem előről. Nem? Nem, Á, inkább majd azt később megcsinálom most. nem kell először. Ugye ez úgy lesz, hogy felépítem a színt valahova jó távolra majd a maptól. Ezt meg kinagyobbítom, ilyen jó nagyra. És úgy lesz, hogy csinálok egy inventory rendszert a karakternek.
Öm, Rá. Nekredik. Na, Meg is van a hotbarunk, And amit fogunk finally, I használni will add a shadow. dolgokba, azt The ide only be thing is left rakom. is to change color of the text because currently it's unreadable. Let's go here to theme overrides A hotbar az colors, ilyen, font color, and nem tudom, let's hogy ilyen stick with black. fura régies Okay, style I lesz, think de that's a nice fontable. ilyen Let's go. Left is egy to jó change érzés lesz, color jó of lesz, the jó text lesz, jó because lesz. currently it's Hogyha sikerülne unreadable. beraknom, akkor még jó is Let's lenne. go here Újra to elmentem, mert ez nem overrides megy. colors, font color, and let's stick with black. Okay. És várjál. Makar. Ja, de ide berakja a hotbart, na várjál. Mennyiszer akarom én ide berakni a hotbart még? Na, akkor kiraktam a hotbart. Most kell nekünk egy ilyen textúra megjelenítés. Ami egy static body lesz egyébként, vagy hát valami olyasmi. Egy sprite lesz. Egy sprite. na most lehet, hogy én vagyok hülye, És de ez a sprite ide jön be. kicsit nem változott amúgy meg a háttere a izének. Okay, I think that's a Az nicely igen. looking button. Én most próbálom megcsinálni a dolgokat. Ugye? Hogyha tudnám irányítani. Ide lesz. A visibility-t azt így lerakjuk a... Hú, várjál, hogy kell lerakni neki? Elfelejtettem. Lehet neki ízét adni, hogy ne legyen ilyen... Let's press play Elkezd. and check out how it looks like in the game. Legyen top level ez Here is. is how it Elvileg most működnie kell. Nem, ott marad alul. Ennek mozognia kéne a playerrel. Srácok, mindjárt kaptok még valami képet. Várjatok. Na Pill, ezt megoldjuk gyorsban. Nem. Hú, nem kaptok képet. Na jó. Hallod? Mi Na? történt ezzel a szarral? Bepagolt valami. Mi? Nem tudom, valami nagyon is bepagolt. Miért? Nálam nem jelz ki, hogy néz ki a button. Na akkor. Meg kéne csinálnom egy scriptet neki. Uram, mit basztam el? Most nézzük csak előről a videót. Hi, today we'll create this simple yet very nice looking main menu for your Godot game. Here I have my empty Godot project. Let's start by creating a new scene. Right click. Várjatok, csinálok egy újat. Mm. Tam, tam, tanam, tam, tam, tam. Ez lesz az inventory. Ez az a playerünk. Csinálunk egy inventoryt, amivel követi a dolgokat. Na, bassza meg.
Ah, azaz? Várjál, hogy is volt? Igen, vektor 0. Nem vektor pont 0, ugye? Igen, igen. Jó. És nekünk egy Dobod be. processzünk, eltás, if target global, hogy volt position, ugye egyenlő target pont, bazd meg, global position plusz offset, és elvileg ez mi? Mi ez a hiba? De ez miért van itt ez a hiba? Ez mi? Erre utána nézek. Ó, hülye vagyok. Nem is kell utána néznem. Elvileg follow offsetet kellett volna. Hell no. Jó, oké. Na. Most dolgunk nincs más, mint a targethez hozzárendelni a playert. És működni fog. Jó, kb. Ö, az hogy van, hogy én kitöröltem a izét? Ezt, ezt az egész, hogy hívják ott. És közben mégis, hát itt van. Működik elvileg a dolog. Én azt nem tudom, hogy az hogy van. Nem értem. Ó, kéne nekem egy kameráznom egyet. Mm. Kéne egy kamerát fizelnem. Mi. Na várjál. Ide. Ezzel mi a problémát, tesó? Azért. Na. És akkor rakunk be egy kamera Here, on new position-t. scene, and let's call it main. Várj, kitörlek mindent. Egyenlő. Target.global position. Jó. Befagyott. Minden leg. Kifagyott. Mi fagyott ki? Ja, kifagyott. De nem, a game-em, amit elindítottam most tesztként. Menu. Aha. Kifagyott. Mert mi volt a probléma? Scene, and let's start. Here I have my empty Godot project. Let's start by creating a new scene. Right click here, new scene, and let's call it main menu. De utána nézek, hogy van-e ilyen script, mert az így nem akar működni. Szaranetem. Na várjál. Jó, elvileg van, találtam ilyen, ami ebben segít. Jó, majdnem, de nem működik. Make sure to select user interface root type. Now we have a Igen. Ezt már kiszelektálva. This operation can be done without. He.
clear slate, let's start with adding a button. Click this plus button to create new child node. Today we'll be interested only in the green colored control nodes. To add a button, click on base button and then select this button. Okay, it's quite small. I can Kb. Jó egyébként. Ti nem látjátok, hogy miről beszélek, de majd mindjárt megmutatom. Egy új kódot raktam be, aminek működnie kéne, nem működik. resize it like that. As a reminder, you might see that these are the borders of our scene. I've increased the contrast for just a second to make them more visible. Now I would like to have this button in the center. I can try to move it manually like that, but it's better to use Anchor presets. Click this green circle at the top and select Middle Center Anchor preset. That way, our button lands in the middle, and whenever we launch our game, it will be always placed in the middle of the screen. I think it's time to give our button some love. First, let's change its text to Start Game. Pillanat, tudok szerintem egy olyat varázsolni, hogy... For some styling, I will go to the theme overrides right here. Let's maybe start with the font size because it's quite small. I will make it a bit bigger. Végig csak angol like lesz. De nem minden. Csak Ja. a main menu. Na baszki. Font size. Jó. that. Then let's modify the background. Go to styles. Here we have a few different styles, but for now we'll stick with normal. Click on this empty text and go with new style box flat. First of all, I like to modify its background. Ja. Értem, mi volt a baj most már. Csak baj rossz vagyok, az a lényeg. Az menő. Go with new style box flat. First of all, I like to modify its background. Most So let's működik change the a... color to white. Most látják, Then I amit like to én add látok? some rounded corners. I Ez will nem. zoom in so you'll see what's going on. I will Godot. change them to 16 maybe. Mindjárt Okay. megnézem. And finally, I will add a shadow. Hát most a scriptet látják. The only thing left is to Yeah. change color of the text because currently it's unreadable. Pill. Let's go. Mindjárt jövök. Oké. Corner is. Na, egy pillanatot kérek szépen. Ja. Megoldom azt, hogy Y koordinátnál legyen, amit követ. Az inventory. Aztán az opacity-t lejjebb veszem, most kész.
shadow. The only thing left is to change color of the text because currently it's unreadable. Let's go here to theme overrides colors, font color, and let's stick with black. Param, pam, param. Kurva élet, miért semmi? Miért jelöli ki? Na, Na, targetet hozzárakok. Hát ez nem megy. Ez az. Nem tudom. Okay, I think that's a Elképernyőn. nicely looking button. Hát a 10-es. Let's press play and check out how it looks like in the... Ó, hogy ez egyre lefelebb megy. Akkor ha állítok neki egy... jó, most működik. Ja. Nagyjából működik. Jó, tökéletes. Mégsem. Csinált egy vibrátort. Hoppá, megnyitottam azért. the game. Here is how it looks like in the play mode, but the small problem is that when I try to hover mouse over it, the style changes, and also when I click it's completely different. We'll get back to making proper button styles in just a second, but in the meanwhile, let's work on our main menu layout. I would like to Na have nézzük. 3 buttons in total. Let's duplicate this start game, move it a bit down, Az egy, az and merre change its viszi text. ám? 10. Oké. 9. Na végre. Nincs itt ez a fishing Two. funkcionálat. Megkettőzés, a duplikálás magyarul? Azt a... vagy. Options. Then I will duplicate one more time and do the same, this time exit. You may have noticed that these buttons are not aligned. Let's use a container that will help us with that. In the Scene tab, select all 3 options using the Shift key, then right click on them, Basszus. Na végre. and select Reparent to New Node. Here in the control nodes we need to find Container, Box Container, Vertical Box Container. Create.
That created a node parent that automatically stacks all the options. We can now resize it and move it around on the scene. I think it's also a good way to center it on the scene as with the first button, so I will click once more on Anchor Presets and go with Center option. To make buttons bigger so that they will resize to full height of this container, let's once again select all of them using the Shift key on the keyboard. Then in the inspector, go to Layout, Container Sizing, Jó. Layout. Mi van? Most buta vagyok, igen. the inspector, go to Layout, Container Sizing, Lehet, hogy hülye vagyok, de itt nincsen olyan, hogy container sizing. Hát csak nem a transformra gondolt. and enable Expand next to the vertical option. If you like to increase the separation between the buttons, in the box container, go to Theme Overrides, Constraints, and add some separation between the buttons. Na. Okay. Time for the background. I think it would be nice to show game screenshot behind the buttons. I have this one for example. By the way, this screenshot is from the game I've been creating in my free Godot course. You can enroll on my website where you'll find all required information about where to start and learn about my Godot related content. Click link in the description and learn Godot for free. To add it to the scene, I'll use panel component. Right click on main menu node, add the new child node, and maybe this time let's search for panel, this green one. Panel is basically a big rectangle container that can be filled in with either color or an image. First, let's resize it to the full screen. Instead of dragging manually, we can once more use Anchor presets, so click here, and this time instead of center, let's go with this full rect preset. Next, Right click, child mode. Panel. Mondom panel. Mondom panel. Létfelhasználás. next, time for the image fill. In the inspector, go to Theme Overrides, Styles, and in panel, select Várják, New csinálom a dolgokat. Stylebox Texture. Now simply take our background from the file system and drag it here to the texture Yeah. field. Oké. Így.
If you want to make this image a bit darker, go to Modulate, Color, and select Dark color to decrease our image brightness. Now the only problem is that our image is on top of all the buttons. To change that, in the scene hierarchy, find our panel and drag it above the box container. Now let's not forget about the game title. If you have an image, you can create new panel or texture rect to add it to the scene. But I will use just text with a nice font. To add a text to your scene, search for label, set its text to the name of your game. Let's go with Godot. Na. Mi is a neve a játékunknak? Vagy írd le, vagy... Na figyeld. If you have an image, Adok magamnak egy... Ez mi akar lenni? Az ott az a... szürke... csúcsocska. Na. Ja, hogy az a hotbar? Ó, Aha. ez nagyon menő. Giga mega menő. you can Várjál. create new panel Mert nem csak arról or van az szó. texture rect to add it to the scene. Működtetnem I will kéne a use dolgot. just text with a nice font. To Az, add hogy a giga text to menő your scene, legyen. search for label, set it Jó. text to the name of your game. Na, mi a neve a játékunknak? Már Nem tudom. YouTuber Tessék? Adventures. YouTuber Adventures, azt hiszem. Azt hiszem. Szucs. Let's go with Godot Adventure. Now, as usual, it's time to resize it and move it around here above the buttons. I think the best way would be to use anchor presets once more and select again center one, then just drag it above the buttons, but you can notice that while holding shift you can do that in the straight line. So I will drag it right here, then I will change its horizontal and vertical alignment to center, and finally make Na most miért nem tudom megmozdítani? the text a bit bigger. Go to the theme overrides, font sizes, and make font size bigger like that. You see, I'm not a fan of this default font, so let's go to the font website or whatever page you Oh, want hell for no. fonts and find
some kind of typeface that will be fun for our game. I think that this font is Áron skibidi. Áron skibidi toilet. quite fine. Teszek meg ezen Before egy downloading, napot. notice what's the license of this font. In this case, it's public domain, so it's safe to use. After the download, Aaron, the skibidi toilet, it's go inside your mother. Yeah. you will have this zip file. Let's unzip it and take this TTF file and Jó. Mm-hmm. And the share button. And we can add the fucking mic. Nem tudom, mennyire jó ötlet ez, amit most csinálok, de oké. Na most el kell dönteni, gyerekek, Szerintem én nem akarom megtudni, mit csinálsz. ha lejjebb tudom mondjuk rakni mondjuk a size-ot, az egészet. Hogy drag it to Godot. hol legyen? Let's create a text Itt alul, asset vagy with felül its legyen? Melyik néz ki jobban? Hogyha felül van az inventory, vagy alul? Ezt el kell dönteni. Igen, eredményi döntsd el. Csak ő van itt a live-ban. Nem baj. Igen, de döntsd el. Skibidi redei toilet, döntse el, uram. Fent legyen a hotbar, vagy nem. Felül legyen, azt mondja. for Hát jó, our label. akkor lesz felül. In the label, go to the theme Csinálok bele egy ilyen overrides, textúr this time fonts, batont. and just drag in our ja. font to this field. Úristen, Mi van? Mi történt? uram, ez túl nagy. It's very nagy. It's very nagy. Na ki szerinted hogy néz ki ez itt? Ez szép kis pont. Úgy, ennek itt kéne lennie, az meg. Na várjál, van még valami Minecraft-os izé. Ui, ui. Ui. Egy darab Új. Minecraft-os ilyen font van. Szóval, ja. Lehet, hogy mégiscsak angol lesz a játék. Szerintem én meg Új. mert csak működőképessé kéne rakni a gombokat. I will once more experiment with the font size. Na, szarul Maybe működik. also- Jaj, de nagy. Ezt nem tudom, hol mozgassam el. Itt add a lesz bit jó, vagy of mi a a gép? shadow, so in colors, go Ez to ugyanúgy ott font van. shadow color. It will be black. Benne van And még in the egyetlen a constraints, kamerában. let's make shadow offset
Okay? So I Nem, think that de benne created van a mégis a nice játékban. pixelated shadow for our A image. kamerában. Now I think the buttons are a bit too high. They should have more Én ezt space. nem If I értem would miért. select the box container and try to move it, there will be an issue because Godot will be confused that I can't move buttons inside the container. To override the movement, go once lehet, again hogy to the alul box lesz. container and this time Nem, move, alulra but sem. while holding the Az ott Option mi? or Alt key on your keyboard. Ne. If you want to keep the movement in the straight line, as always, Sem működik. and Ja, this time move, but itt while kéne holding nyomni. the Option or Alt key on your keyboard. If you want to keep the movement, Nem, furán holding the működik, jó? Option again to the box container, and this time move, but while holding the Option or Alt key on your keyboard. Ja, hogy megmúleszten az alt key, az az option. Aha. Jaj, de Bazd meg, nem működik. én meg itt mondom, hogy milyen option billentyű. Na, Nem alt, a Windows, vagy hát a Control a option itt nálunk. Van külön kontrollunk is, de option nem működnek a controller dolgok. Skac, itt legyen Ne, az inventory-t majd megcsom később, mert ez itt legyen a nekem durva. Start Game Options is az itt, vagy maradjon itt középen, vagy legyen itt. Redei, rajtad a választás. Hadszerok és kacinók hol legyen? Középen, bal vagy jobb oldalon esetleg. Döntsétek el. Uraim. Jaj, de jó, nem hallanak az emberek. Miért? Nem tudom, mert túl halkan beszélek, nem tudom. Vagy szar a mikrofon. Az. Az, hogy legyen jobb oldalt, középen vagy bal oldalt a Start Game Options és az Exit. Anyád oldal. Ja, semmi. Na. Vigyázz a szágra. Vigyázz ez hát. Semmi. Jó. Várjál, kell bele egy Sprite Turi. Szóval és akkor kell bele egy Mure Collision Mure. Pontosan? Mure Collision Mure. If you Dik már want to Mure keep színes the fél. movement in the straight line, as always, this main menu already looks De nem tudom, hogy ez meg but hol we van. still have a Hol problem with van? the button styles Hogy nézd, on mekkora cover. lehet a Godot, Let's maximum. Helye. Fáj. Mindjárt nézem. Jézusom, ennyire kijöttél a képből? Wing, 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 wing. Aha. Ugye milyen durva, azt sem tudom, hogy ez hol van mondjuk, de az most ne zavarjon. Tényleg nem tudom, hol van ez az area. Nem valahol a kék. Itt az area. Vagy fölött. Itt. Na, kell ide egy collision shape cucc. Az areát azt ide kéne rakni, a collision shape-jét pedig Na várjál. egy rectangle legyen, és legyen ilyen, tudod, ilyen pici-mici. Ilyen pici mackó. Ja, semmi. Várjál, megnézed a képet, és hogy szerinted, ja, de megvan. Szerinted ez így milyen?
És működik is? Hát még nem. Így bazd meg. Amúgy, Nem amúgy jó. Nem lesz úgy jó. Nem lesz úgy jó. Rákattintasz, akkor Let's vannak fix vele it bajok. now. You might remember that we only configured the normal Mindegy, én style megyek tovább. of the button, but all Ja, other styles Csinálni are a kept with dolgokat. their defaults. Now it's time to override them. In the scene hierarchy, I will select all three buttons with the shift key. In the inspector, once more, let's find theme overrides styles. And now let's duplicate our normal style to hover. So right click on it, click copy, and paste it on hover, and do the same on pressed. That way, we have the same style whenever the button is normal, mouse hovered or pressed. We can test it out in the game actually, and you can see that the button stays the same. There is a problem with the font, we'll fix that later, but that is not intended. We want to have a small color tint on mouse hover. So let's fix that. Click on hover style and change its color. Csinálok egy sprite-ot But neki. there is a problem. You may notice that when changing the color, it also changes the normal color of the button. That is because while copying, we've duplicated the link to the same style box and they have shared settings. To make them unique, just right click on hover and select make unique. Now I can freely change the hover color. I will make it a bit darker. And now the same thing with pressed. Right click, make unique, and make it even darker to represent the click action. Oh. You- Jó. Megvan mi lesz. A működő képességet, ezt nem tudom. Igen. Várjál, hova kell menni egyáltalán? Baszki. You can see and make it even Ja, jó, nem szóltam. Kibidi toilet. Várj. Na bassz meg, egyedi tétel, az lenne, az nem tudom. Én nem tudok, ha magyarul. Ja, ez volt az. Esze. És már működjön, mert ha nem fejbe lövöm magam. even darker to represent the click action. You can see that our buttons have proper colors. Lehet, hogy ti ezt nem látjátok. Végre. Ez még mindig nem működik a élet. On mouse hover and darker color on click. We have still two problems. The fonts have incorrect color, we'll fix that in a second, but we also have this weird outline after clicking an option. To fix outline, just click on focus and instead of empty, select new style box empty. That will remove this outline on click. Ó. Mi van? Fókusz. Nincs itt olyan fókusz, bazd meg. Ja, nem szólt. Na most. Ja, működik végre. Nem működik. Faszom. Click. To change text colors, go to colors and here we have font pressed color, hover color and focus color.
I will make all of them black. Now text behaves correctly and we don't have this weird action. You can see that our buttons have proper colors on mouse over and darker color on click. We have still two problems. We have this weird focus is outline on click. To change text colors, go to colors, and here we have font pressed color, hover color and focus color. I will make Na most melyik, baszki? Ez mirrored. Nem mirrored kell. Ne szopas, mert felkezdem magam. Jaj, mert a korhoz nem kell. Ah. Működik. Tényleg? Aha. Kész a menü. És ezt te honnan tudod, hogy vált? Azt értem. Ja, azt még mindjárt Csak megoldom. make all of honnan them tudod, black. hogy majd a Now szín text az behaves átváltson a correctly and rendes we don't have játékra, this tudod? weird outline Azt after mindjárt the megoldom. click. Finally, before we go, I would like to quickly make some of the buttons interactable. First, we need to create a script. Click on the main menu node and click Add Script. I will keep the default, Create, Time to connect the buttons with the script. Flip In jön. Létrehozás. Na. Lássátok milyen kis Godot, we do that ügyeske vagyok using a signals. scriptekben. Go back to the scene, click on the first button, and here above the inspector, select Node tab. Here we have a lot of signals. Think about them. Azt a kutya megvan, pacska. 2D. Rányomok a butonra. Louis Vuitton vagy tudja a tököm. In, click on the first button, and here above the inspector, select Node tab. Here we have a lot of signals. Think about them like actions. They will trigger whenever a certain event will happen. Here we are interested in the press signal, which obviously is triggered whenever player clicks on a button. Double click, pressed. Now select a node which has the script, in this case main menu, and name our button function. I will call it onStartPressed. Now in the script we have Aha. Oké. Ügyeske vagyok. Dupla klik. Mondom, dupla klik. Igen, az. Start. Csatlakoztatás. Köszönöm. this function, which we'll use in just a second, but first let's do the same for all the buttons. I will select second button, double click on pressed, main menu, and this time I will call it on settings pressed, and finally the third button. Na bazd meg, én most jól csináltam ezt, vagy sem? Node. Mi csinálok? Na várjál, mondd azt, hogy nem baszom el, mondd azt, hogy nem baszom el. Jó, nem baszom el. Jaj, mert a presszet... GamerX Rage moment. Button,
Mindegyik butommal meg kell csinálni. Ennyi idő után már butonot dugok a seggembe. Mire nem veszem át settingsre? Ugyan minek? Ki fogja azt használni? Senki, mindenkinek Click on pressed, main ultrán menu, lesz. and this time I will call it on settings. Settings. Nem megyünk át scriptbe. Pressed. And finally, the third button, double click on pressed and call it on exit pressed. Csatlakoztatás. Juhú! Perfect. To make sure that those buttons are working, let's add a print function to print out which button has been pressed in the console. In the on start pressed, I will type print start pressed settings pressed. Na most jön, nézzétek. GamerX Momento. GamerX megtanulja, hogy a tökönbe kell scriptet írni. És azt a kettőjelet hogy a fenébe rakom oda? Á, megvan. Hihi. Exit pressed. While coding, please make sure that you have a correct tab indentations. If you won't, you will have an errors and the code won't work. To fix that, just use Minden jó. tab key on your keyboard to indent the code, as you can see on the video. Now let's press play and test if our buttons are working. You can see that whenever we press a button, a new console log appears with the correct string. Before we go, I will implement logic for two buttons. In on exit pressed, let's quit the game. To do that, type get 3, quit. That will just quit our game. And in on start pressed, I would like to change the scene, so type get 3, change scene to file, and here select your scene path. I have this example scene level 1, which I created earlier. Amit create-eltél jelenet, annak mi a neve? Amilyen? Mi van? Hogy hívják? Hát a jelenetnek mi a neve ott a izénál? Ahol ott van az, hogy test.png.
Ott mi a... A test.p a rendes jelenetnek a neve, amiben játszódik a játék. Ja, Node alsó vonal 2D TS-CN. az fogja elindítani a játékot. So just select it from this suggestion, and it will. És még küld át nekem a teljes színt, And look, hogy működjön. get 3, Get 3. quit. Quit. That will just quit. Jó, akkor ezt kitöröljük. Get alsó vonal 3. Zárójel. Na várj. Our game. Zárójel pont quit. Igen. And in on start Így. Na. pressed, I would like to change the scene. So type get 3. Mi történt itt, hogy ez... Change scene to file. Scene file. Pont. De change scene to... Oh. Meg! Esetleg nem akarna működni? Uram! Akkor Node And here 2D. select your scene path. I have this example scene Node level alsó 1, vonal which I 2D. created earlier. So just select Aha, it from de this minden suggestion, kicsivel. and it will auto change to this scene. I won't be covering the options menu, Ó, basz meg. which I created earlier. So just Na várjál. Mi ez anyám? Res. Kettős pont. Per. És milyen mappában van? select Milyen mappában? Hát scenes, res, 2 pont per, és utána a scenes-ben nézd. A SCENES. Per node. Alsó vonal. 2D. Igen. Pont TSCN. it from this suggestion, and it will. Bazd meg! Na, készen van, működőképes, azaz, köszönöm Istenem! És akkor mesd le, és utána meg küld át I nekem. won't be covering the Valahogy options törzs menu. le. Please let me know down in the comments if you like to learn how to create one. Other than that, our main menu looks perfect. Thanks a lot to my awesome patrons. That's
Pillanat, megnézem, hogy settingsek. Milyen settings? Nem csinált options-ot. Milyen options-t? Hát, szerintem milyen options? Beállítások. De nem baj. Kontrollás. Széváld le, kontrollás. Aztán jobb klikkelj, ott van alul a main menu, ne. Nem. Ott van alul a main menu pont TSCM. És azt jobb klikkelj rá, Jobb klikkeltem. de nem a nevére. Mert ez most a nevét jelöl. Jobb klik. Itt pedig annyi a dolgod. Menj fel, hogy jelenet. Ott van fel, hogy jelenet, de a jelenet nem ott. Csak menj ki innen. Csak nyitva meg legyen a main menu nyitva, mint jelenet. És rámész, ott felül van, hogy projekt, hibakeresés, szerkesztő, és ott van jelenet. És ott van várjál. Színmentés másként. Igen, és most elmented. De nem ide Erős, hogy akarom hova? azt sem tudom, hogy ez hol Ott van az útvonal, hogy hova akarod menteni. Ott van felül, hogy hova menti. Felül, ott van rázs. Vagy útvonal mellette. Igen, és most mentés. Várja, nem. Igen. Akkor. Várja. Azt ezt becsomagolom neked zip file-ba, és elküldöm. Menj projekt, nem jelenet, hanem projekt. Export. Azt mondja export. Csak vidd rá az egered. Add. Ez probléma. Tudom, hogy kell. Hova mentette le a gépedre a fájlokat? Nézzük csak meg. Hova mentette le magát a dolgot? Menj bele. Nem tudom. Akkor dokumentumokat nézd meg, dokumentumokat. Menj feljebb, de feljebb, ahol vannak a izék. My Games. My Games. Nem, akkor menj vissza. Dokumentumokhoz. Itt van! Ennek milyen... Ez lenne az? Ott van main menunek a .gd-jét és a... De most menj... De... A main menunek a .gd-jét és a tscm fájlját küld át Discordon. Oké, akkor Ezt a először kettőt. is be kell csomagolni őket. Legfontosabb Minek? a világon. Mert Nem, másképp azt csak fogom simán tudni behúzod a elküldeni. kettőt. De, át tudod küldeni. Akkor én vagyok hülye. Át tudod küldeni. Figyelj. És megy. Nem Gyerünk. szeretem. Basz meg, megnyitottam ezt a szütykot. Ide a sceneshez én... Gamepad-et igen, becsináltuk.
Nem main menü, SCN, TSCN használata. Úristen. Na most mit csináljak? Várja. De jó, hogy amúgy nem látszik semmi konkrétan. Képernyőfotót kérném el. Képernyőfotót, amit adtam neked, vagy hát ezt a random szart. Ott van. Ja, megvan, semmi, megvan. Nézd. Hát akkor másképp hogyan küldted volna el? Megnyitom. A main menünek a GD-ét kéne még ugye megkeresnem. Van a GD. Ott van. Azt értem, de én behúztam, nem az. Megnyitás. És ez mi az a Minecraft TTF? Mi? Ez a font. Na. Mi? Azt is belerakt? Na jó. Nagyon jó. Nagyon. Töltetem le. Minek Töltetem kellett le, várjál. tölteni? Minek kellett Ezt tölteni? nem tudom. Hülyeség. És utána indítsd el a játékot és nézzük meg, hogy milyen. Addig is kacszar és kacszarino. Ilyen szarban láttátok Marknak a képét? Baszki, szólhattatok volna. Ja, ez nem is az. Meg is van. És most annyi, hogy ezt gondolom valahova ide be kell húznom, hogy működjön. Ezt itt elmentem. Szépen tudjátok most őt nézni. És most ennek működnie kéne. Nem. Működik. Nem működik, mert a probléma, hogy nem tünteti el egyből ezt a Windows-ot. Melyiket? What? Hell no. Nézd, egybe van az egész. Nem úgy működik, ahogy kéne. Azért, mert el kéne Hogy vinni, nézzem meg en... el kéne vinni a main menüt valahova máshova. A main menüt az... Nem érted, hogy máshova. nem lehet áthúzni. Miért nem? Ez a nódon belül kell, hogy legyen. Nem a nódom. Ha csak. Ha csak. Ha csak Oké, ilyen megpróbálod jelentet. azt, hogy a main menü és a Note 2D az nem egyben lenne. Nem lehet megoldani, nem látod? Nem lehet. Hiába ott rakom le, van nem az, működik. hogy main menu. Nem az. Nem tudom Ott kivenni van belőle. fönt. Igen, és? A 2D-re nyomj rá. Ugye innen kitörlöm neked, hogy megmutassam. Az nem látszódik. Csak mondom. Ezt mondom. De nem az a kép. Mert nincs úgy megosztva. Vagy akkor írd át azt a res per scenes-t, és ugyanarra, ami ott van. Ugyanarra írd át. És akkor próbáljuk meg, hogy úgy. És ott van az. Na? Nem, várjál. Ezt is le kell mentenem. Dolog. Ide kell jönnöm. És ezt ide be kell húznom. Nem azt van, hogy alapból a játékot előbb kellett volna lementeni, és akkor utána behúzni ide, és utána csinálni... Jaj. Nem. Az meg a teljeset. Így viszont senki se látja. Nem baj.
Uraim, most láthatjuk, hogy Mark megpróbálja megcsinálni a hibát. Mi szorom ez? Így. És akkor látszódik. Jaj, a nyújtott képernyő egy picit. Figyelj. What the fuck? Az lenne a play gomb. Tényleg nem lehet valahogy... És hova tűnt a háttérből a kép? Azt se tudom, mondjuk. One minute, and I'm coming. Itt meg itt van. Wait. De pont úgy kéne. Itt meg itt van. De pont úgy kéne. To create new child. Most működik. Na. Akkor... Nekünk egy... A res per scenes Most működik. Na. Tudom. Na várjál. Most jó vagyok, na várjál. Lehet kúkolok egy picit. Oké. Okay.
Ó, mindjárt jövök. Látjuk. Na cső, itt vagyok. Gondolom, szeretnétek látni, hogy mit csinálok. Próbálom megoldani, hogy működjön az óhali ember. Mi a franc is vette táblát. Ja, szóval ez lenne, csak ugye a sprite nem működik, szóval csinálok hozzá mást. Bram, bam, bam, bram, bam, bam, bam.
Kacok, most csinálom, most kacarok a dolgokat. A végre. Visszatértem, és kacerok és kacerínek. Jaj. Egy picit megebételtem. Nyami. Tudom, 3-kor. Most lett kész a kaja. Na, működik? Jaj, Egészség. nem, Nem működik. feladtam. Kaucsam. Ha kész lesz a játék, mentsd le, mert van egy ötletem, mivel tudnánk ezt megcsinálni. Az emberke is így csinálta. Hozd meg az egész képernyőt, hogy lássák a játékot. Én még azóta is bent vagyok. Várjál. Most megint eltűnt az egerem. És ténylegesen eltűnt az egerem. Jaj ne. Jaj. Nem jó. Ó. Én addig tesztelek kacárok és kacerénok. Valamikomot nagyobbítjuk. Csak mert most több dolgot csinál és fontosabbakat. Amúgy azóta vannak itt. Ha fogom. Akkor... nekünk egy... mindjárt jövök. Ne szopas már! Mi az? Volt hanga live-on. Várjál. Érted? Úgy értem, amikor Igen, volt. Amikor nem voltam némítva. Igen, mert te csak Discordon némítottad le magad. Nem. Én live-ot is lenémítottam, bassz meg. De nem hallatszódott semmi. Még a gépnek az ugrása sem. Legyen ennyi a live, vagy ne. Biztos. Legyen ennyi a live, vagy ne. Ez Amúgy... Brilliant. Aha. Akkor. Köszönj ki te is így. Na, hello! Jó napot!